napot kívánok mindenkinek! Ebben a videóban az online tantermünk, illetve tanóránk használatát fogom bemutatni. Minden kurzusunkban található egy ilyen online tanóra, ahová belépés jellemzően az óra indulása előtt körülbelül 5 perccel már lehetséges. Nagyon egyszerűen be tudunk erre a kurzusra, illetve a kurzusnak erre a részére lépni. Rákattintunk a linkre, pillanatokon belül meglátjuk a webkonferenciának a belépő oldalát, ahol megadjuk a nevünket, amit szeretnénk, hogy szerepeljen, amit szeretnénk, hogy részt vegyünk a webkonferencián. Semmi más nem kell itt kitölteni, egyszerűen a belépés a webkonferenciába gombra kattintva meg fog jelenni az a felület, amit látunk, amit mindenki lát. Nagyon röviden a felületről, bal oldalon a résztvevőket láthatjuk, tehát azokat a tanuló társainkat, akik szintén beléptek a konferenciára. Középen egy fehér tábla, amire jellemzően a tanár fog írni, illetve hogyha ezt engedélyezi számunkra, mi is írhatunk, rajzolhatunk a táblára. Az online előadóterem számtalan olyan előnyt hordoz egyébként, amelyet más web alapú távtanfolyamok nem képesek nyújtani. A legfőbb előny talán a saját húsvér nyelvtanár, neki az előadása, illetve a kétirányú valós idejű kommunikáció, amire van lehetőség itt jobb oldalon, a publikus chat ablakban, tehát jobbra, alulra kattintva írhatunk és küldhetünk üzeneteket a tanfolyam résztvevőjének, illetve a tanárnak. Rögtön az óra során föltehetjük azokat a kérdéseinket itt, amelyek az adott heti vagy az előző heti anyagnál fölmerülnek, amelyekre a tanár azonnal tud válaszolni természetesen. Műszaki oldaláról annyit, hogy a webkonferenciateremben fejhallgató használata mindenképpen javasolt, a külső hangszórók gerjedhetnek, torzíthatnak. Jó tanulást kívánok mindenkinek!